Jó napot kívánok! Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit a Marci az Otthonunk Egyesület elnöksége nevébe. Ma azért gyűltünk össze, hogy pár szóba értékeljük a nem olyan régen lezajlott önkormányzati és európarlamenti választásokat. Ezekkel a szavakkal köszöntötte dr. Sütő László marcali város polgármestere a Forgács Pincéhez meghívott vendégeket. A köszöntőben értékelték a választás számait is. A kormányzati választáson 2700 fölötti szavazat számot jelölő szervezet nagyon ritkán tudott kapni. Polgármester úrnak volt 2000-3000 fölötti szavazat száma, azon kívül 2200 és 2400 között szokott megállni a Fidesz is. A rendezvényen a polgármester és az újonnan megválasztott polgármester elmondta, minden döntésükben továbbra is Marcali városának érdekét fogják előtérbe helyezni. A rendezvényen nem csak a múlt, de a jövőkép is felvázolásra került. A város kilátásai azt gondolom, hogy kifejezetten jók azzal, hogy újra a Marci Otthonunk Egyesület polgármester jelöltje és képviselőjelöltjei taptak többséget, tehát így folytatni tudjuk azt a munkát, amit már nagyon régen megkezdtünk, és az a tervezés, ami már mindig is jellemző volt ránk, hogy tudtuk, hogy mit fogunk tenni a következő nap, az továbbra is igaz, tehát azok a projektek, amik elindultak, azok menni fognak tovább, illetőleg már fejbe vannak azok, amelyeket újra meg lehetne pályázni, mivel el lehetne indulni újra akár egy ipari park további bővítéssel, akár idős otthon létesítésével bízunk abban, hogy lesznek ilyen típusú pályázatok, és azokon mindenképp el tud indulni a város, hiszen megfelelő anyagi háttérrel rendelkezik. A megkezdett munka folytatódik a városban. Én azt gondolom, hogy folyamatosan dolgoztunk az elmúlt időszakban, tehát ebben én a város fejlesztését, a város működéséért végzett munkában én nem látok megerőltetőt az elmúlt egy hónapban, hiszen mi ezt folyamatosan végeztük, és nem kampányidőszakban dolgoztunk. Ez talán látszik abból is, hogy az útfelújítások változatlanul tartanak a városban, tehát nem az történt, mint egyes településeken, hogy június 9-én véget ért az élet, és levonultak a kivitelezők, hanem nálunk folyamatosan jönnek, és egyre több utca újul meg, az intézmények fejlődnek, tehát egy folyamatos munkát végeztünk eddig is, és ezt fogjuk a jövőben is tenni, mert azt gondoljuk, hogy minden nap van holnap. Több száz ember munkája és energiája kell a csapatmunkához. Városnak egy fejlődnie kell, és ezért bizony dolgozni kell, és folyamatosan kell dolgozni, mert ez bizony nem úgy megy, hogy írunk egy levelet, és akkor majd a jóságos nagybácsi ad nekünk pénzt, hanem ez bizony úgy van, hogy meg kell írnunk egy pályázatot, vagy be kell mutatnunk egy elképzelést, meg kell állapodnunk a kivitelezőkkel, le kell azt tárgyalni, folyamatosan előrőzni kell a munkájukat, tehát ez egy komoly munka, és nem lehet úgy, hogy egy irodából fentről irányítunk valamit, vagy egy felső utasításra várunk, hanem bizony saját ötletekkel kell rendelkeznünk, és hála Isten, mi rendelkezünk ezzel, és egy nagyszámú egyesület áll mögöttünk, akinek a tagjai bizony elmondják, hogy mit szeretnének, milyen változásokat szeretnének, milyen irányba mozduljon el a város, és mi szeretjük őket meghallgatni és az elképzeléseiket beépíteni ezekbe a tervekbe. Dr. Sütő László október után is segíti a város életét. Tagja leszek a képviselőtestületnek, és tagja leszek Solymegye megye önkormányzatának is, ami minden alkalommal, ha csak postás szerepbe is, de véleményezi a pályázatokat, tehát át kell, hogy menjen rajta, nem mindegy, hogy ott milyen érvelés hangzik el mellettük. Tehát ezt én nagyon fontosnak érzem, de legalább ilyen fontosnak érzem azt, hogy most kiálltak mellettünk, hogy támogattak bennünket. Ezt ezután is köszönöm minden szavazópolgárnak. Én úgy látom, hogy a városban a Marci Otthonunk Egyesület pozíciói erősödtek. Ez meglátszik nem csak abba, hogy Marcaliban milyen eredményt értünk, nem csak a városi választáson milyen eredményt értünk el, hanem azon is, hogy a megyei közgyűlési választáson nagyon jó eredményt értek el a függetlenek, ami szintén azt gondolom, hogy kiállás amellett, a politika mellett, amellett a kapcsolatrendszer mellett, amiben az elmúlt években dolgoztunk, hogy ezt a város elfogadja és támogatja, és ezért mindenkit köszönet illet, aki ebbe támogatott bennünket, de ahogy előbb elmondtam, a jelenlévő több mint 100 szimpatizánsunknak is,
nem gondolom, hogy a városban van bal és jobb oldal. Ebben a városban csak marceliak vannak, olyanok, akik a városért tenni akarnak, esetleg olyanok, akik a választási küzdelembe furcsákat mondtak, igazságtalanságokat mondtak. Hát ők meg majd talán idővel belátják, ezt bocsánatot kérnek, és akkor valóban azt mondhatjuk, hogy egységes marcali van. A Marcali az Otthonunk Egyesület rendezvénye kötetlen beszélgetéssel zárult.